Tisztelt partnereink! Szeretnénk bemutatni a porszerű alapanyagok felhordására spirál felhordós megoldást, amik már működnek problémamentesen több hónapja Kaposvári KVG-nél. Most készül számukra a harmadik ilyen felhordó. Többféle méretben tudjuk elkészíteni igény szerint. Spirál felhordó részei. Fejrész, ez egy alucső, ami felül kivágott és a tároló edény falán keresztül besüllyed a felhordandó porszerű anyagba. A forgós spirál felkapja az anyagot és felhordja a töltsérbe. Meghajtás. Egy hajtóműves motor biztosítja a lassú spirálforgást egy műanyag csőben. Vezérlés. Biztosítja az időzítést és a szintérzékelést a hajtómotor számára. Szintkapcsoló, forra nem érzékeny forgólapátos kapcsoló, ami a szint elérésekor kikapcsolja a hajtómotort és indítja az időzítést. Amikor bekapcsoljuk a felhordót és forog a spirál és a szintkapcsoló motorja, akkor nincs meg a töltöttségi szint. De amint eléri a töltöttségi szintet az alapanyag, akkor megáll a szintkapcsoló motorja és a felhordás is. Közben az alapanyag feldolgozása miatt a szint süllyed, és elindul a szintkapcsoló motorja és az időzítés. Az időzítés lejárta után újból elindul a felhordás. Az alapanyag felhasználása szünetel, az utolsó feltöltés után addig áll a szinten, ameddig újból nem indul el a feldolgozás, tehát nincs szurcsoldulás. A spirál felhordó a tárolóból felhordja az alapanyagot a fröccsöntőgép töltsérébe ciklikusan.